Címerezés 110%. Ajaj. Hát igen. Kukorica. Zombi. Vissza nép. Luigi címerez. Nézzük, jó munkás ember. Ez nem jött. Yeah. 110%. Ohó. Ohó. Nyomni kéne nekem is. Jaj, tábázok, kihagytam mindjárt. 2, Nem 3. van 110% mínuszban. Tehát a zombi a jó munkás ember. Mit csinál? Vagy teljesen. Zombi az jó küldi. Egy kézzel szar. A kurva anyád. Rohadt kukorica, már haróton van. Nagyon bassza van nyelv. Bassza az anyját is, nyilatkozz már, mint munkás ember. Hát, mit nyilatkozzak? Szar. Kettő lehet, hogy könnyebb lenne, de Dávid azt elbassza. Hát ezt ne részletezzük inkább. Szükség nagy úr. Na, szavaz szíves.